Mindössze egy cserével, de rutinos játékosokkal érkezett az Ajka, amely az első negyedet 14 ponttal nyerte. A második játék részben 7 pontot ledolgozott hátrányából az NKS, fordulás után pedig igyekezett tovább zárkozni a házigazda. A negyedik negyedben egy pontra csökkent a különbség, fordítani azonban nem sikerült. A hajrá az Ajkáé volt, így a vendégek végül 15 pontos győzelmet arattak. Egész héten mindenféle problémákkal küzdöttünk, sorban családi okok, sérülések, munkahely, betegség, minden volt, még ma reggel is. És hát úgy jöttünk le, hogy muszáj lejátszani valahogy a mérkőzést, de azt hiszem észre, hogy életem során ez már így a harmadik, negyedik ilyen mérkőzés, ahova ilyen 6-7 emberre lehet lemenni, és valahogy olyan plusz töltetet kap a csapat, hogy szinte mindegyik meccsről így győztesen jöttünk le. Alapvetően álmomban se gondoltam volna, tehát hogy tényleg le a kalappal a jelenlévő 6 játékossal, főleg úgy, hogy az egyik még tegnap hőemelkedéssel küzdött, de azt gondolom, hogy taktikailag, emberileg mindenhogy ma jelesre végeztek. A hazaiak szakmai igazgatója nem csak az eredmény miatt volt csalódott a mérkőzés után. Azt tudtuk, hogy ez egy teljesen átalakult csapat. Keveset tudnak együtt edzeni, mert azért vannak vidékről érkező játékosaink is, de ez nem mentesít bennünket az alól, ami itt ezen a pályán történt. Tehát azokat a dolgokat, amiket az előző évben meg tudtunk valósítani, legyen az higgadság, legyen az küzdeni akarás, küzdeni tudás, abban mi ezen a mai mérkőzésen igazából nem sok mindent láttunk. Tehát itt én úgy gondolom, hogy itt 3,5 ember az, akire azt mondhatjuk, hogy ő valamilyen szinten itt kosárlabdázott. Az összes többiek azok ugye voltak, próbálkoztak felnőni ez a feladathoz, ami nem sikerült. Ugye azt is azért tudni kell, hogy itt az ellenfél csapata, ugye az egy halom rutinos játékosban álló csapat, akik ugye, ha nem is, vagy nincsenek is sokan, azért rutinból nagyon sok mindent meg tudnak oldani. A másik az, hogy ez a 2-3 zóna, az ugye egy az egybe megölt bennünket, tehát amit az ellen játszani kellett, azt pontosan nem tudtuk megoldani. Tehát minden szinten, amit el lehetett mondani ezzel a mérkőzésen, azt mindent elrontottunk. A nyíregyházi kosársuli legközelebb vasárnap a bajnokságot szintén vereséggel kezdő Debrecen otthonában lép pályára.